deň prajem. Oznamujeme obyvateľom, že Top Farm Topolnica bude zajtra od 8:30 predávať pri kultúrnom dome chladenú a mrazenú hydinu, a to vykrmené kačice s pečienkou a drobkami, samostatné kačacie pečienky, kačacie diely, kuracie mäso, morčacie mäso, sliepky, kohúty a droby. Predajca sa v obci zdrží približne 20 minút. Jó napot kívánok! Értesítjük a lakosságot, hogy a Top Farm Topolnica holnap 8:30-tól fog hűtött és fagyasztott baromfit árusítani a kultúrháznál, mégpedig tömött kacsát májjal és aprólékkal, külön kacsamájat, kacsarészeket, csibehúst, pulykahúst, tyúkot, kakast és aprólékot. Az árus 20 percig tartózkodik a faluban. Opakujem, oznamujeme obyvateľom, že Top Farm Topolnica bude zajtra od 8:30 predávať pri kultúrnom dome chladenú a mrazenú hydinu, a to vykrmené kačice s pečienkou a drobkami, samostatné kačacie pečienky, kačacie diely, kuracie mäso, morčacie mäso, sliepky, kohúty a droby. Predajca sa v obci zdrží približne 20 minút. Megismétlem. Értesítjük a lakosságot, hogy a Top Farm Topolnica holnap 8:30-tól fog hűtött és fagyasztott baromfit árusítani a kultúrháznál, mégpedig tömött kacsát májjal és aprólékkal, külön kacsamájat, kacsarészeket, csibehúst, pulykahúst, tyúkot, kakast és aprólékot. Az árus 20 percig tartózkodik a faluban. Ďakujem vám za pozornosť. Köszönöm a figyelmüket.